Látom a baját. Kérem a pénzt. Ki kell fizetnie. Rendőrt! Jövök! Hol a pénzem? Hívom a rendőrséget. Maguknak Nem kell, annyi. már hívták. Tudom, nem baj, oké. Maga féreg. Gyáva féreg, vissza se jöjjenek. Amy. Menjenek csak. Mocsok. Hagyjon már. A csapatom nem részletezte a dolgot, csak annyit mondtak, hogy nagyon kemény volt. Tiszta röhely. Én még ilyet nem láttam. A saját véleményemre akartam hagyatkozni. Amikor megérkeztem, kellemesen csalódtam. Az étterem szép, a konyha tiszta volt, és minden rendezetnek tűnt. Ez valami vicc? Dátum, címke, minden elkülönítve. Igen, minden. Még a süti is finom volt. Finom? Mit tudtam én még akkor, hogy ez nem lesz piskóta? Ha a többi étel is olyan jó, mint ez a süti, Meglátod, jó. akkor hidd el, valami nem stimmel. Aztán elkezdtek kiderülni a dolgok. Mi? Megdöbbenve hallottam, hogy a pincér nem kapja meg a borra valót. Ki kapja meg? A tulaj. Mi? Igen, Nem hiszem el. tudom. Próbálom megértetni vele.